Elvártam egész nap, brutál sajtos, fondue lover, Burger King burger. De jól néz ki, 4 szelet cheddar sajt, vár csak, nem mostam kezet. Na szóval visszatérve, 2 réteg sajtszósz. Várjunk csak, mi a fene? Én még nem... a szívószálat elfelejtettem. Na most már igazán nézzük azt a 100%-os marhahúsit paradicsommal jégsalátával. Ezt nem hiszem el. Várjunk csak, én ettem bele? Nem én ettem bele. Na mindegy is, együk. Várjunk csak. Már nagyon régóta kell pisilnem. Jó, oda muszáj még elmennem. Na most már aztán tényleg nagyon kíváncsi vagyok erre a fényes bucira. Na jó, ezt tuti nem én eszem meg. Vagy de... Nem, dehogy is. Egy falatot nem ettem. Na jó, körbenézek. Nincs itt senki. És a szendvicsem teljesen elfogyott. Kóstold meg te is a fondue lovert a Burger Kingbe, már ha marad neked. De jó ég, de finom. Ebből még egy morzsa is elég.